Kínai szezámmagos csirke? Ki ne szeretné? Gyertek, megmutatom, hogy készítsétek el. Az elkészítése nem túl nehéz, és nekünk ez a kedvenc kínai ételünk. Írd meg kommentben, neked mi a kedvenc kínai ételed. A csirke melleket nagyobb kockákra vágtuk, sózzuk, és kézzel jól elkeverjük. A csirkemellünket elkevertük, most egy picit hagyjuk, hogy átjárja a só, addig előkészítjük a tésztánkat. Egy keverőtálba lisztet rakunk, mehet rá 2 darab tojás, egy kevés étkezési keményítő, egy csomag sütőpor, valamint víz. Egy kézi habverő segítségével csomómentesen kikeverjük. Tésztánkat kikevertük, egy körülbelül jó sűrű palacsinta tészta állagot kell, hogy kapjatok. Most elkészítjük a szószunkat, egy edényt felhelyezünk a tűzhelyre, mehet bele méz, mehet bele csípős paprikakrém, én rakok bele táj édes chili szószt, mehet bele jó sok ketchup, valamint egy kis szójaszósz. Folyamatos kevergetés mellett ezt most jól összeforraljuk. Elkezdett melegedni, mehet bele egy csepp só, valamint egy kevés bors. Elkészült a szószunk, a tűzhelyre felhelyezünk egy edényt, és elkezdjük hevíteni az olajat. A csirkemelleket belehelyezzük a tésztába, jól átforgatjuk, és mehet bele a forró olajba. Csirkemelleink nagyon szépen megsültek, áthelyeztük egy másik edénybe, mehet rá a szószunk. Valamint a szezámmag. És ezzel jól átforgatjuk. Ezzel az ételünk el is készült, aki elkészíti, annak jó étvágyat kívánok hozzá, hasonló videókért pedig kövessetek be. Sziasztok!